Így csinálom. Úgy. Tehát ezt lökök, aztán meg ezt. A másikra. Jó? Jó lesz. Most például már még egy tudom tenni rá. Én is egyszerűen megcsináltam. Megnézhetjük még egyszer az elejétől. Persze, simán. Hát csak a izét nem két, már lehet, hogy 3, H, 1, 2, H, H, és akkor kilépünk. 1, L. Mennyi volt ez? 4. Ja, ide nem tudom, tehetünk egy fordulást is. Megfordulunk, aztán egy nagy kör. És akkor már lépünk is. Kicsit, nem, még ott van. Kicsit rázas. Végén, mindjárt. Végül rázok ember. Ja, hadd zörögjön. Tehát azt a kört azt simán betehetjük, jó? Tehát akkor itt ebből 2 van, 1, 2, H, aztán 3 körre megfordulunk, 1, 2, 3, csinálunk itt egy kört, H, tehát kilépünk, 1, 2, 3, 4, aztán fordulunk egyet. Meg tudunk fordulni a színpadon? Persze, persze, majd És ide. hogy leszünk az itt rá? Nem, szörnyet. És látszik róla, nem? Hát figyelj, a szomás lehet simán cipőbe is. Jó. Ezt a részét, ahogy Csak hogy mi tudják. úgy beszélgettük, hogy fekete cica, laci meg rázok állni, az egy fekete barátcipő vagy. Nem ez a család. Ez az, meg balességről ilyen. De ezért a szoknyát is jól lehet venni. Azért rövid szoknyát. Ja, a Mercedes csináltatom. Ja. Nem kölcsön van. Nekem van iskolára. Tessék, a baletcipőt polcsó. A Marinában állunk, az Én nem muszáj baletcipő. Én nem szeretem. Nem szeretem, mert nem tehát annyira vékony a talpa, amikor fordulok, hát ott van. Jó, hát az ennyi vizés, de nem Ha mi is van. van. De az is olyan, fekete is. Nem tudom. Az olcsó. Cipőbe is lehet. Nem csak most így a szoknyán is gondolkodunk, akkor milyen fölsőtől azért a nájlonos valami. Miért jó lesz? Hát most egy fényes anyaghoz egy ilyen nájlont föl. Ja, mert fényes, az már olyan lesz, azt hittem most csak egy goldot, egy nagyon. Végülis mindegy, mert nekem a fényes anyagban a fürdőruha izé van. De maga az szatvény a ja, a szatvény, a szatvény. Vannak ezek a... Na jó, megmondod igaz, a piros anyag nem akar szoknyán fellépni. Nem kell, Nem csak az fehér, az a Egyenesen. ez olyan spanyol szoknya. Ez a habibi meg nem spanyol, nem inkább ilyen